Nagy szeretettel üdvözlök minden kedves nézőt, aki ellátogatott ma a YouTube csatornánkra. A Boszporusz Podcast következő adását látják, ahol vendégem Nagyné Rózsa Erzsébet lesz, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem tanára és a Világgazdasági Intézet munkatársa. Üdvözlöm, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívást. Köszönöm a meghívást én is. A napokban Iránt nagy erővel támadta meg az USA és Izrael közös hadművelet során, ami az Operation Epic Fury nevet viselte. A mai adásban azt szeretnénk megvizsgálni, hogy mi vezetett el ehhez a ponthoz, és milyen következményekkel járhat ez a térség jövőjére nézve. Ha jól tudom, Omán egészen sokáig viszonylag sikeres tárgyalásokat folytatott Iránnal és az USA-val. Mi történt, és hogy jutottunk el idáig? Így van. Omán szerepe általában most már elég hosszú ideje a térségben egyfajta mediációra, közvetítésre épül. Most is ez történt. Jól lehet, nagyon sokan ajánlkoztak az elmúlt egy évben, de talán azon túl is, azt megelőzően is arra, hogy közvetítsenek az Egyesült Államok és Irán között. Talán onnan érdemes indítani ezt a mostani helyzetet, hogy tavaly júniusban Izrael megtámadta közvetlenül Iránt. Ez azért érdekes, mert a két országnak nincsenek közös határai. Van közöttük olyan 1500-1600 kilométer, tehát nyilván csak légi úton lehet valakit ilyen távolságból megtámadni, és ebbe a háborúba akkor becsatlakozott az Egyesült Államok is. Már akkor az volt a helyzet, ami most is, hogy az Egyesült Államok tárgyalt Iránnal, nukleáris program és egyéb kérdések kapcsán, és miközben mindenki elmondta, hogy jól haladnak a tárgyalások, megindult az izraeli támadás, amiben az Egyesült Államok is becsatlakozott. Most egy évvel később tulajdonképpen nagyon-nagyon hasonló dolog történik, még attól is furcsább a dolog, hogy pénteken mind az amerikai tárgyaló delegáció, ugye, amelyet Marco Rubio vezetett, illetve Jared Kushner, mind az iráni delegáció, az iráni külügyminiszter Abbas Araghchi vezetésével, mind a közvetítő Omán, az ománi külügyminiszter azt jelentette be, jól haladnak a tárgyalások, gyakorlatilag körvonalazódtak a fontos kérdésekben, hogy mik lesznek a megállapodott pontok, és hogy mától, hétfőtől kezdve a műszaki szakemberek ülnek le. Hát ugye ne ön és ne én tárgyaljuk meg, hogy műszakilag mit jelent a nukleáris fűtőanyagkör bizonyos pontján ez vagy az. Na most ehhez képest, ez volt péntek délután, este felé, és szombat hajnalban arra ébredt a világ, hogy Izrael és szinte rögtön az Egyesült Államok is megtámadták Iránt, és hát Donald Trump mondott egy 8-9 perces beszédet, amiben próbálta ezt megindokolni, de hát az igazság, hogy amerikai szakértők egy része is, nem csak Irán természetesen, de amerikai szakértők egy része is értetlenül állt előtte, és azt mondta, hogy igazából az elnök nem adott konkrét okot arra. Mert az, hogy Iránnak ne legyen atomfegyvere, amikor éppen megállapodnak arról, hogy Iránnak nem lesz, nemzetközi ellenőrzések lesznek, sőt ebben még esetleg amerikai ellenőrök is részt vehetnek ebbe az ellenőrzésbe. Be voltak vonva a tárgyalásokba a Nemzetközi Atomenergia Ügynökség vezetője, Grossi, ott volt személyesen ő is, tehát ezért eléggé érthetetlennek tűnt ez a dolog. Aztán valamikor később Donald Trump mondott egy olyat, hogy igazából ezt már hetekkel ezelőtt elrendezték, egyeztették Izrael és az Egyesült Államok. De talán érdemes arra emlékeztetni, hogy a Trump elnökség, Trump második elnökség kicsit több mint egy évébe Benjamin Netanyahu, ha jól emlékszem, 6-szor járt most egészen a közelmúltban Washingtonban. Tehát elképzelhető, hogy ez volt. Egyrészt az atomprogram, amivel kapcsolatban megint az a rengeteg kérdés, hogy tavaly nyáron Trump azt jelentette be, hogy örökre lezárta, kivégezte ezt az atomprogramot, most mégis az atomprogramról voltak tárgyalások, és akkor most az atomprogram. Másik, a rakétaprogram, hogy az olyan fenyegetést jelent Izrael számára természetesen, hiszen az iráni rakétaképesség 2000 kilométer hatótávolságot szab meg önmagának, tehát ez nyilvánvaló, de az amerikaiak számára, és hát hatalmas viták indultak el az Egyesült Államokban is,
ahol különböző statisztikák látnak napvilágot, hogy a lakosság hány százalékban támogatja vagy nem támogatja, de óriási viták zajlanak kongresszusban, akár szenátusban is, akár Trump saját maga, ugye Make America Great Again körében is, hogy az elnöknek volt erre felhatalmazása, hiszen az amerikai törvények értelmében, ha jól tudom, akkor az elnöknek akkor van felhatalmazása, ha az országot közvetlen támadás éri. Na most onnantól kezdve az irániak visszalőnek amerikai katonai bázisra, akkor ott ez már nem kérdés, de addig. Tehát hatalmas viták vannak az Egyesült Államokon belül is ezzel kapcsolatban. Ha jól tudom, például éppen alelnöke J.D. Vance is ugyanezt az álláspontot képviseli, tehát nem is utazott el vele egyébként útjára, hanem maradt a Fehérháznál. Pontosan erről is írnak amerikai források, hogy Vance jól lehet az elején ott ült Trump elnök könyöke mellett, de hogy azóta nem szólt egy szót sem arról, hogy igen, az elnök döntése helyes volt, vagy nem volt helyes, ami azért elég furcsa, de Vance alelnök valóban következetesen azt az álláspontot képviselte, hogy nem megtámadni Iránt, és tegyük hozzá, hogy a térség összes állama, az Egyesült Államok legjobb szövetségesei is, Izraelt kivéve természetesen, mind egy éve a tavaly júniusi 12 napos háború óta azért lobbiznak Donald Trumpnál, hogy ne támadja meg Iránt. Itt a 12 napos háborút ugye említettük. Lehetséges, hogy a december és januárban zajló tüntetések voltak azok, amik arra indították Izraelt és az USA-t, hogy beavatkozzanak a rezsim ellenében? Ugye ez nagy kérdés, mert valószínűsíthető, ez sok forrás írja a világ bármely részéről, sok forrás írja, hogy Donald Trump fejében az volt, és Benjamin Netanyahu ezt próbálta az ő fejében erősíteni, hogy na most Irán annyira meg van gyengülve, hogy most kell. Na most az a helyzet, hogy itt nem csak belső meggyengülést lehet felróni, hanem a 12 napos háború előtt, alatt és után ezt a bizonyos ellenállás frontja, kapcsolatrendszert, én ezt nem nevezném szövetségnek, hiszen ez messze áll attól, amit mi akkor értünk, ha azt mondjuk, hogy NATO, vagy régebben a Varsói Szerződés. Tehát egy kapcsolatrendszer, amely tagadhatatlanul létezik, amelyen keresztül az irániak időről időre, és hát kicsit hullámozva attól függ, hogy kivel éppen milyen volt a helyzet, meg az a környezet, de azt szoktam mondani, hogy pénzt, paripát, fegyvert küldtek támogatásul ezeknek a különböző szervezeteknek, és hát ezek ellen a gázai háború körülbelül első éve után, szépen egymás után Izrael elkezdett fellépni. Benjamin Netanyahu meghirdette a hétfrontos háborút, ennek volt az egyik következménye, hogy Libanonban a Hezbollah vezetőjét likvidálták, több vezetőjét, Hassan Nasrallah sejket, több vezetőt likvidáltak, hogy különböző lakott területeket is ki kellett üríteni, támadásokat mértek rá, de a többi ilyen nem csak Gázáról van szó, ugye mi mindig azt hiszük, hogy Gáza, hát Cisjordániában még több palesztin él, és annak is a kiürítése zajlik a zsidó telepesek által, állami segítséggel, de akár Kelet-Jeruzsálemről meg már ne is beszéljünk, hiszen, és ezt tegyük hozzá, az izraeli törvények értelmében Jeruzsálem egy és oszthatatlan örökös fővárosa Izraelnek. Ez már látszott jóval korábban, amikor még békefolyamatról beszéltünk a 90-es évek első felében, hogy meg kellett találni azt a megoldást, hogy a leendő palesztin államnak is lehessen Jeruzsálem a fővárosa, és akkor arra Jeruzsálem egyik külvárosát nézték ki, hogy na az lenne. Tehát ez egy nagyon érzékeny kérdés, amit a nemzetközi közösségnek, hát főleg a mi felénk eső része, az nagyon-nagyon komolyan figyelembe vesz. És ha jól emlékszem, egyébként pontosan az első Trump adminisztráció volt az, aki a nagykövetséget áthelyeztette Tel Avivból Jeruzsálembe. Tehát, hogy már ekkor látható volt egy irány, hogy merrefele fog hajlani a kapcsolat. Ugye, az irány az ennél még durvábban látszott, ha szabad így fogalmaznom, mert Donald Trump az első elnöksége alatt több olyan lépést megtett, ami a nemzetközi jog jelenlegi helyzetében
nem úgy van. Elismerte Marokkó szuverenitását a Nyugat-Szahara fölött, bevitte Tel Avivból, illetve Tel Aviv mellett volt kint Jeruzsálembe a nagykövetséget, amiről egyébként már előző amerikai elnökök is többen, 3-an, 4-en, 5-en, 6-an, nem tudom, de már jóval korábban volt erről egy döntés, de soha nem lépte meg senki. Elismerte az izraeli szuverenitást a Golán-fennsík fölött, és így tovább. Tehát, hogy voltak ilyen lépései Donald Trumpnak, amelyekre hát a nemzetközi közösség felhördült, és azt mondta, hogy de hát azért ez a nemzetközi jog értelmében nem úgy van. Ez általában kevésbé szokott, és hát most látjuk, hogy most ez a helyzet, meg talán ezeken még jobban túltesz. Ugye Irán ezekre a támadásokra válaszcsapással reagált, amely nyilván a nyugati hemiszférából ezeket ítélték el elsődlegesen, mint nemzetközi jogilag elfogadhatatlan válaszcsapások. Itt főleg azért, mivel az öbölmenti államokat támadták. Miért kerültek az öbölmenti államok a célkeresztjébe Iránnak? Hát nem az öbölmenti államok kerültek Irán célkeresztjébe, hanem az öbölmenti államok területén levő amerikai katonai bázisok. És tulajdonképpen, ha egy pillanatra belegondolunk, hogy 1979 az iszlám forradalom óta az Egyesült Államok számtalan szankciót hozott egyoldalúan Iránnal szemben, aztán bizonyos időszakokban a nemzetközi közösség maga is, ugye emlékszünk 2006 és 10 között a nukleáris kérdésben ENSZ-BT kötelező szankciókat hozott az ENSZ biztonsági tanácsa Iránnal szemben, de voltak regionális szankciók, voltak más országok által kiszabott szankciók, tehát egy nagyon-nagyon bonyolult szankciós rendszer van Iránnal szembe. Na most tulajdonképpen, hogyha ránézünk a térképre, akkor azt látjuk, hogy Iránt folyamatosan évtizedek óta fenyegeti vagy célkeresztben tartja az Egyesült Államok, a világ egyes számú katonai hatalma. Irán azt tapasztalta, hogy ha az Egyesült Államok rendszert akar váltani, akkor azt megteszi, megtette Afganisztánba, Irán keleti szomszédjába 2001-ben, megtette Irán nyugati szomszédjában, Irakban 2003-ban, és az iráni meggyőződés az volt, hogy az igazi célpont mi vagyunk, és hogyha valaki ránéz a térképre, ma egy icipicit kevésbé, mint 2003 és 2005 vagy 10 között, de tulajdonképpen Irán amerikai csapatokkal van körülvéve. Na most ehhez még hozzájárul az is, hogy az iráni rendszerváltás célja az nem most először jelenik meg. Volt olyan amerikai elnök, ha jól emlékszem, George W. Bush, aki alatt az amerikai költségvetésben megjelent ez külön tételként, hogy hát rendszert kéne váltani. Bocsánat, a történelem során ugye a Mossadegre gondolunk akár, és az ottani demokrácia és kísérletekre. Iránnak valóban az elmúlt 150-200 évben elég sok tapasztalata van abból, azzal kapcsolatban, hogy külső beavatkozás van az ország életébe, méghozzá olyan külső beavatkozás, amely akár rendszert is válthat, vagy legalábbis nagyon komoly politikai következménnyel jár. Kezdve talán attól, hogy a 20. század első felét, de a második világháborút úgy élte végig az ország, hogy 3 sávra volt fölosztva, az északi sávot a Szovjetunió tartotta megszállva, a délit a britek, nyilván azért, hogy a második világháború során, ha utánpótlást kell a két szövetséges között mozgatni, azt Európán keresztül nem tudják megtenni csak itt, legalábbis ez volt az alapvető elgondolás, de azután később is, éppen ez az 1953-as Mossadegh puccs, amikor egy demokratikusan megválasztott, kinevezett miniszterelnököt, aki éppen a britek által elvitt iráni olajat szerette volna államosítani, az nem is. Ugye akkor még a britek játszották a nagyobb szerepet, tehát az MI5 és a CIA közös akciójában megbuktatták, és akkor az éppen külföldre távozott sahot visszahozták, és visszaültették a trónjára. Hát ez például máig ható nyomot hagy Iránba, de talán hasonló nyomot hagyott Iránba, amikor a
1980-88-as iraki-iráni háborúban az egész világ Irakot támogatta, akkor is, amikor Irak vegyi fegyvereket vetett be például iráni fronton is, meg a saját kurd lakosságával szemben is, és azok után ugye a szankciók keretében nagyon durva beavatkozások történtek. Itt pont a vegyi fegyverek kapcsán egyszer megszólalt annak a kórháznak az igazgatója, ahol a vegyi fegyversérülteket kezelik. Ugye nem muszáj belehalni, de életfogytiglan gyógyszeres kezelésre szorul valaki, és akkor az igazgató azt találta mondani, hogy azok az országok szankcionálnak és akadályozzák meg, hogy gyógyszereket hozzunk be erre a célra, akik annó Saddam Hussein támogatták abban, hogy irániakkal szemben vegyi fegyvert használjon. Erre lehet persze mondani, hogy ilyen meg olyan meg amolyan kijelentés, de az igazság ott van benne. Tehát az irániak a külső beavatkozásra nagyon erőteljesen reagálnak, ezt láttuk tavaly is, a 12 napos háborúban is, amikor már évtizede időről időre nagyon komoly tüntetések történtek Iránban, különböző okok miatt, mi sohasem egy ok, de ugye mindig egy ok volt az, ami a jelszónak tűnt, és hát most tavaly már a 12 napos háború során voltak olyan nyilatkozatok, ez az idézet úgy nagyon megmaradt a fejemben, hogy elnapoltuk a haragunkat a rendszerrel szemben. We have postponed our anger. Irán nemzetállam, tehát ezt nagyon, nagyon jó lenne látni, hogy az nem most lett nemzetállam, hanem már a történelem folyamán, már a 10.-11. században megjelennek olyan dolgok, amiket mi Európában, amikor indul a mi nemzettudatunk kialakulása, oda szoktunk sorolni. Tehát a nemzeti őstörténet megírása, ugye a Királyok könyve, a Sahname. Ezzel nem azt mondom, hogy Irán már akkor nemzetállam volt, szó nincs erről, de hogy egy olyan elem, és hát tudjuk ma is, hogy névadásban látszik, az összes történet megvan. Ott van az a kifejezés, hogy Irán zamin, Irán földje, ami ugye az évszázadok alatt csökkent, hogy Iránt visszább szorították, de ettől mégis ott van. 10.-11. században megírják az első perzsa szótárat. Hát ezt majd jön Kölcsei, nem? Szóval még egyszer mondom, az irániaknak van egy ilyen kötődése, és tavaly az látszott ebben a 12 napos háborúban, hogy az irániak odaállnak, és most akkor a hazánkat védjük. Hát ezért magyarul is tudjuk ezt, a hazánkat védjük, nem a rendszer. Hogyha ez a perzsa öntudat, nemzetállami gondolat mentén lévő ellenállás megvan, akkor elképzelhető, hogy most is egy társadalmi összezárás lesz a reakció, annak ellenére, hogy ugye az ajatollah elhunyt. Én azt gondolom, hogy most a társadalmi összezárás elsősorban annak szól, hogy potyognak a bombák, és ne potyogjanak. Tehát addig ne várjon senki semmit az iráni lakosságtól, amíg folyamatosan zajlanak a légitámadások, és folyamatosan egyre több áldozat lesz. És ugye az egyik első áldozat, ez a bizonyos iskola, vagy lányiskola volt, ahol éppen most néztük, ugye 150 gyerek halt meg, mert hogy ugye megmondta Donald Trump, hogy precíziós kiszámított támadások történnek, de ilyenkor is történik hiba, és megtörtént. Na most, ha gyerekeket ér a támadás, arra azért fogékonyabbak vagyunk. Tehát nyilván én azt gondolom, hogy lesz ellenállás, megjelenik az ellenállás, de én arra is emlékszem még 2003-ban, amikor Saddam Hussein Irakja ellen megindultak a légitámadások, és a magyar televízió bemutatott olyan képsorokat, hogy iraki parasztbácsi áll a földön, és így rázza az öklét a brit és amerikai repülők fölé, amik repültek az égben. Ez nem jelenti azt, hogy a lakosság, vagy a lakosság egy jelentős része elégedett lenne magával a rendszerrel, ami van. Távolról sem. De ez nem jelenti azt, hogy azt akarják, hogy potyogjanak fejükre a bombák. És mondok még egy példát a tavalyi háborúból, ugye amikor azt keresi az Egyesült Államok meg Izrael, hogy itt demokrácia legyen, rendszerváltás legyen, stb.,
akkor tavaly találat érte az Evin börtönnek a bejáratát, meg annak egy részét is. Na most az Evin börtönben tartják a politikai foglyokat, pont akik értelmiségieket, művészeket, pont akiktől az ember azt várhatná, hogy esetleg ők azok, akik majd felállnak. És amikor az Evin börtönből jön az üzenet, hogy el a kezekkel Irántól, akkor azért ez furcsa. Visszatérve a vezető halálához, egy olyan rendszerben, amit úgy ábrázolnak nagyon sok esetben, mint egy egyszemélyi irányításra és kultuszra épülő rendszer, amilyen az iráninak is tűnhet kívülről. Ott mit jelent egy ilyen emblematikus vezetőnek a halála, aki ugye a másodikként viselte ezt a címet? Igen, azt azért el kell mondani, hogy a síita iszlám jellemzője, hogy a hívőnek szüksége van egy jámbor, csalhatatlan, vallásban képzett szakemberre, akinek megvan a tömegtámogatottsága, és mégpedig azért, hogy az isteni törvényeket az ő számára értelmezze. Na most az iráni alkotmány úgy rendelkezik, hogy Iránban a törvényhozó hatalom, hiszen köztársaságban szétválasztott hatalmi ágak, a törvényhozó hatalom az istené, és az isteni törvényeket, az Isten akaratát ez a bizonyos egy személyben a legfőbb vezető, aki egyébként nem is a vallás vezetője, hanem az iszlám forradalom legfőbb vezetője. És ebben önnek igaza van, 1979-től 89-ig Ruhollah Khomeini ajatollah volt ez a személy. Az ő halála után Ali Khamenei ajatollah került ebbe a pozícióba mostani haláláig. Na most ez a pozíció, tehát egy nagyon jelképes pozíció is. Ez egy politikai pozíció. Ugye a síita iszlámban azt is tudjuk, hogy pont azért, amit elmondtam, több ajatollah, sőt több nagy ajatollah él és dolgozik egyszerre, de a többségüket nem látjuk, mert nem avatkoznak be a napi politikába. Egy picit én Alinak a két fiához, Hassanhoz és Husseinhez szoktam hasonlítani. Ugye amikor Alit meggyilkolják, akkor a hívei mennek az idősebb fiúhoz, hogy na, Hassan, neked kell, hogy legyél a kalifa, legyél apád után, de ő visszavonul. Ez a kvietista irányzat a síita iszlámban. De a kisebbik fiút Hussein sikerül piszkálni, és ő harcba indul ezért, és hát azután ő is mártírhalált szenved, ugye Kerbelánál, így van, bocsánat, pontosan, a mai Irakban, Kerbelánál, és akkor a mártír kultusz innen jön nagyon erősen, tehát ahogy Izrael áldozatnak érzi magát általában mindig, ugyanúgy a síita iszlámban is ott van ez az áldozatiságnak az eleme, erre nem szoktunk gondolni, de azért ezek elég hasonló elemek. Na most az az érdekes, hogy a síita iszlám modernkori, tehát mondjuk 20. század elejétől való történetében elég ritka az, hogy a síita vallási személyek kivonulnak és a napi politikába beavatkoznak. Ez volt a 20. század elején, vagy lehet, hogy éppen a 19. legvégén, amikor a dohány koncessziót az akkori sah odaadta egy külföldi vállalatnak, na arra kirobbant a nép nemes haragja, és kivonultak hatalmas tüntetésekre, és akkor ott megjelent a síita vallás képviselői közül is néhányan. De igazából, majd ez Khomeini ajatollahkal lesz nagyon markáns és jelentős, de ebből a szempontból azt mondhatjuk, hogy ő inkább a kivétel, mint sem a szabály. És hogyha megkérdeztük egy sok évvel ezelőtt valaki, ugye az internet, már lehet fatvát kérni online is, és minden, és valaki megkérdezte egyszer, hogy ugye a hívő maga választja meg, hogy melyik ajatollah tanítását fogadja el. Szabad ajatollah választás van, ha lehet ezt így mondani, és valaki megkérdezte, hogy de én melyik ajatollahot fogadjam el abban 12, 13, 14, aki éppen él. És az volt rá a válasz, hogy ha a politikai kérdésről van szó, akkor Khamenei ajatollahot. Ha bármi más egyéb, mondjuk a mindennapi életet érintő ihatok-e vizet az üvegből kérdésre van szó, akkor pedig válasszon magának egyet, aki szimpatikus. Tehát azt mondhatjuk, hogy Khamenei ajatollah, az iszlám forradalom legfőbb vezetője, ő halt most meg.
Igen ám, de hát Iránnak a 20. század eleje óta alkotmánya is van. És ebben az alkotmányban egyrészt az is megvan, hogy hogyan választják ki az új legfőbb vezetőt. Ugye erre egyszer volt eddig példa, ez szerintem valamikor az előbb el is hangzott. Khomeini ajatollah halála után 1989-ben. Akkor ez a bizonyos szakértők gyűlése, 80 pár tagú vallási személyekből álló testület összeül, és ne gondoljuk azt, hogy ők egyetértenek, ott hatalmas küzdelmek mennek, különböző vélemények ütköznek, de a végén kihoznak egy konszenzusos jelöltet. Hát éppen a füst nem száll föl, mint pápaválasztáskor, de egy kicsit képzeljük úgy, hogy, hogy, hogy egy kicsit ilyen, de választás van, ezek az ott levők, ők választják a jelöltet, aki vissza is hívható az alkotmány értelmében. Na erre eddig nem került sor, mert hát ez magának a modell renoméjának azért eléggé ártott volna, de volt már, hogy rezgett a léc, volt már, hogy rezgett a léc. És még egy dologról szól az alkotmány, mi történik akkor, hogyha a vezető, a legfőbb vezető valamilyen oknál fogva akadályoztatva van, például elhúny hirtelen, mint most ugye Khamenei a támadás során, és akkor azt mondja az alkotmány, hogy akkor átmenetileg, ami nincs definiálva, hogy mit tekintünk hány nap, meg mennyi idő, de átmenetileg egy 3 tagú tanács veszi át a szerepét. Ezt most tudjuk, látjuk, ezt tegnap be is jelentették, hogy az elnök, Masud Pezeshkian, a legfőbb igazságügyi méltóság, egy edzsei ajatollah nevű, eléggé konzervatív felfogású ajatolla, illetve a vallási szférát pedig képviseli ez a bizonyos Arafi ajatolla, aki szintén konzervatív, a konzervatívok közé számít. És ők viszik az ügyeket, de már szóltak arról, már jelezték, hogy összeült, vagy összeülni készül a szakértők gyűlése, hiszen ezt nagyon hamar meg kell oldani, hogy legyen egy új vezető. Az egy nagy kérdés, biztos vagyok benne, hogy meg fogják találni az új vezetőt, de az egy nagy kérdés, hogy Iránban ez milyen változásokat fog generálni, milyen irányba fog elindulni. A legtöbben azt valószínűsítik, a legtöbb elemző azt valószínűsíti, hogy a felálló vezetés mellett azért lassú és óvatos átrendeződés fog következni. Nyilván alkotmányt nem lehet felülírni, nyilván nem lehet alkotmányt egyik pillanatról másikra megváltoztatni, de az a várakozás, hogy elindul valamiféle változás, egyébként eddig is voltak azért a rendszeren belül óvatos változások, de meglátjuk. És egyébként, hogyha azt nézzük, hogy Pezeshkian elnök kifejezetten a reformerek táborából került ki, akkor várható egy olyan fajta irány is, ami megpróbálja enyhíteni azt a fajta belső ellentétrendszert, ami a társadalommal szemben kialakult, vagy mindenképpen egy külső szereplő szükséges ehhez, és itt még azt is feltenném kérdésnek, hogy lehet-e ez a szereplő olyas valaki, mint például Reza Pahlavi? Nem, szerintem nem. Reza Pahlavi 47 éve él külföldön, amikor megszólal, akkor is angolul szólal meg, tehát a másik, hogy ugye ma Irán lakossága 90-92 millió körül jár, nagyjából ennek a népességnek a 75%-a már a forradalom után született, tehát nincs közvetlen emléke a sah korszakáról, és a maradék 25%-nak is nem biztos, hogy az iszlám forradalom volt a meghatározó élménye. Nyilván az is, mert ez egy olyan akkora társadalmi átrendeződéssel járó forradalom, a lenini értelemben forradalom, mint a francia forradalom, de utána rögtön jött a 8 éves iraki-iráni háború, amikor a hazát kellett megint csak védeni, a hadsereg szétzilálva, ugye pont a rendszerváltás, a nagy rendszerváltás okán, a hadsereg volt az egyetlen, amelynek vezetői kiálltak a sah mellett utolsó utáni pillanatig, tehát a hadseregnek abban a formában mennie kellett, és ugye mindenféle módon szét kellett szedni, és akkor támadta meg Saddam Hussein Iránt,
Tehát egy eléggé racionális és reális megoldás volt, hogy az emberek odaálltak a hazájukat védeni. És abban a 8 évig tartó háborúban persze azt mondták, hogy iszlám forradalmi gárda, meg fiatalok, meg vehemensek, meg megvédjük, meg az az ideológiánk, hogy, de ebből az iszlám forradalmi gárdából az évtizedek alatt az iráni iszlám köztársaság hivatalos állami hadseregének az egyik része lett. Tehát lehet őket terrorszervezetnek nyilvánítani. Franciaország tette meg azt most Az egész Európai Unió. Az egész Unió most. Igen, és akkor lehet ezt megtenni, de akkor ne csodálkozzunk, hogyha az irániak meg az európai hadseregeket nyilvánítják terroristának. Tehát a forradalmi gárda az már a hivatalos állami hadseregnek 2 részből áll, a hagyományos hadsereg meg a forradalmi gárda megosztott feladatokkal a légkörben, a légtérben, a szárazföldön és a vízen is. Tehát el vannak osztva, még talán vannak olyan katonai bázisok is, amik el vannak osztva közöttük, és bizonyos kapcsolat van közöttük, általában ez nem volt régebben problémamentes, és azt hiszem, hogy egy pár évvel ezelőtt volt először az, hogy a hadügyminisztert a hagyományos hadseregből választották. Úgyhogy ez is egy ilyen érdekes pont. Mondhatjuk talán azt, hogy kissé elnagyoltak azok az állítások, amelyek teljes egészében a nép kezébe adták itt a reform és a rezsimváltás lehetőségét? A nép az nem tud kormányozni. Tehát ha a nép nem szerveződik szervezett aktorrá, nem is erővé, hanem szereplővé, aktorrá, ha nincsenek vezetői, és ezt az arab tavaszban elég jól láttuk, akkor marad nekik az, hogy 4 évente húzhatnak egy X-et, ha vannak választások. Egyébként Iránban vannak választások, sőt, Iránban a nőknek előbb volt választójoga, mint Svájcban például, ezt úgy csöndben mondom. Tehát vannak választások, ha nincs, már pedig Iránban ugye az alkotmány tiltja a pártokat, vannak csoportosulások, vannak eseti csoportosulások, óriási viták vannak, és ez akkor látszik, amikor ha választásokra kerül sor, akkor előtte ugye egy hónapig van hivatalosan választási kampány, meg lenne lepve. Én voltam egyszer véletlenül, úgy nem az előző, hanem még egyel előbb, azt hiszem, volt választások, olyan plakátkampány, olyan gyűlések, a tévében 9 jelölt vitája különböző kérdésekről, és azt online, és az egész ország figyeli. És a kedvencem az volt, hogy akkor az egyik elnök jelölt kampányolt mondjuk Teheránban egy nagy stadionban, nagy tömeg előtt, és a felesége full becsadorozva egy vidéki városban, egy másik stadionban a férjéért, a férje nevében kampányolt. Kampány, ellenkampány. Nagyon-nagyon izgalmas, mert egyedül ilyenkor látszik, hogy igazából a háttérben, politikai körökben, de a társadalomban is milyen komoly viták is zajlanak. Tehát mi azt hiszük, így ránézünk, hogy az iráni parlament az ilyen vagy olyan, nem tudom, az iszlámgárda ilyen vagy olyan, de hát az iszlám gárdán belül is, vagy a hadseregen belül is, vagy a láthatatlan, de politizált vallási háttérben is nagyon komoly viták folynak. Mondok megint egy másik példát. Iránban közvetlenül választják a parlamentet, ezen nem vagyunk meglepve, az elnököt, aki a végrehajtó hatalom feje, ugye Isten a törvényhozó, az elnök a végrehajtó, és van ez a bizonyos szakértők gyűlése, amire említettem, hogy ők választják meg majd az utódot. Na most őket is a nép közvetlenül választja, ez egy turbános testület, tehát nyilván vallási személyekből áll. De ide is, ugye, mivel közvetlen választások vannak, hát jelöltek vannak, nem? A jelölteknek bizonyos dolgoknak meg kell felelni. És történt, hát az is a 2010-es években lehetett, 16-ban talán, vagy most nem emlékszem pontosan, amikor újabb ilyen választásra került sor, ezt általában együtt tartják, azt hiszem, a parlamenti választással, bár az 4 évente van, ez 8 évente van,
És az a jelöltség, hivatalos jelölté válásnak van egy követelményrendszere, el kell menni és le kell vizsgáznia neki iszlámtudományból, hiszen ez, még egyszer mondom, egy olyan iszlámtudományos testület, aki majd azt az embert megválasztja, aki az isteni törvényeket az egész ország számára értelmezni tudja. Tehát érteni kell hozzá. És az történt, hogy Homeini ajatollah egyik unokája, Hassan Homeini is jelentkezett erre a posztra. Na most ő szerintem most lehet ilyen kora 40-es, és egy nagyon elismert, tehát vallástudományos körökben, Komban a legmagasabb szintű vallástudományi kurzusokat tartja. És ő is jelentkezett, elküldték neki a meghívót, hogy menjen levizsgázni. Hát most képzelj el, nem kapta meg a meghívót ez a posta, és így aztán nem lehetett jelölt. De most egyébként forog a neve megint, tehát ott van, és ő egy kicsit reformerebb. Mint lehetséges utód? Még akár, mint lehetséges utód is, bár én nagyon kételkedem abba, hogy addig, amíg potyognak a bombák, addig odaállhat-e iráni részről bárki, bármilyen elfogadható politikus azzal, hogy leül tárgyalni. Ha már a bombapotyogásról esett itt szó, most ugye zajlik az akció még mindig, és jönnek a hírek az akciókról, illetve a támadásokról Irán ellen, meg amiket nyilván dróntámadásokat ő maga is végrehajt. Hogyha ennek nézzük az alakulását, akkor mi várható a szélesebb világgazdaságra nézve? Tehát gondolok itt például arra, hogy a Hormuzi szoroson ugye azért a világ olajkereskedelmének a 20%-a halad át. Hát, vagy lehet, hogy vagy még több lehet is, több is, tehát valami olyasmi. Csepp folyosított földgáz is ugye nagyon sok érkezik ebből a régióból, tehát olyan stratégiai jelentőséggel bír, amely felett most Irán azért nagyjából tud rendelkezni, hiszen az ott áthaladó forgalmat azért igyekszik Ja, a gátolni. Közel-Kelettel ma a globalizáció korában van egy óriási probléma. A világ összesen 8 folytópontja közül 5 itt van. És ugye elég, ha csak a névadónkra gondolunk, a Boszporuszra, igaz? De említhetjük a Bábel-Mandebet, ahol a húszik vannak, Vörös-tenger és a Szuezi csatorna, a Hormuzi-szoros, Gibraltárt még tegyük hozzá, tehát, hogy itt nagyon sok ilyen folytópont van, és hát ez a legérzékenyebb, mert ugye amikor a Bábel-Mandeb, Vörös-tenger, Szuezi csatorna veszélyessé vált a húszik támadása miatt, és megugrottak a biztosítási díjak és minden egyéb, akkor még mindig meg lehetett azt tenni, hogy jó, hát akkor körbehajózzuk Afrikát. 2 héttel tovább tart, sokkal, de sokkal többe fog kerülni, de meg lehet oldani. Az a baj, hogy a Perzsa-öbölből kihozni az olajat, vagy cseppfolyósított gázt, és ugye ne felejtsük el, hogy nem csak a szárazföldben vannak ilyen készletek, hanem a tenger altalajában is, tehát az öböl altalajában is hatalmas gázkészletek vannak. Például Irán és Katar osztozik egy gázmezőn, és hát az a frányagáz nem tudja, hogy hol van a tengeri határ a Washingtoni szerződés értelmében, szóval azért vannak fennakadások, de innen kihozni ez egy nagyon fontos probléma és dolog. Na most az irániak régóta fenyegetnek ezzel, hogy a Hormuzi szorost lezárni. Én nem tudom, hogy ebben a pillanatban le van-e zárva a Hormuzi szoros, de azt tudom, hogy még amikor bejelentették, hogy lezárják, utána még kaptam ismerősöktől olyan videókat, ami látszik, hogy a pöttyök mozognak, meg szerintem az interneten bárki talál ilyet. A biztosítási díjak 50%-kal megugrottak rögtön, de zajlott valamiféle, és a másik meg az, hogy az irániak is csak itt tudják kivinni az olajukat. Ugyan Iránnak egy több 100 kilométeres tengerpartja van az öblön kívül, és a pakisztáni határ mellett épül is egy Csabahar nevű kikötő kiépítése, egyébként indiai támogatással, aztán a kínaiak is beszálltak egy kicsit, mert hát India nem tudja elérni se Afganisztánt, se Közép-Ázsiát másként. Volt egy ilyen elképzelés, hogy észak-dél tranzit folyosó, ami innen Indiának csak át kell kicsit hajózni a tengeren, ott berakodik a pakiktól távolabb, ugye,
és akkor kiépítik a vasútvonalat, úthálózatot, stb. Ennek egy része meg is épült, tehát Afganisztán már elérhető innen, és majd akkor Közép-Ázsia és föl Oroszországon keresztül Európába. Csak hát közben Oroszország elkezdett Ukrajnával háborúzni. Na most van ilyen másik vezetékterv is, ez egy újabb, ez az IMEC, ugye az India Middle East korridor lenne, hogy Indiából átszállítani az Arab-félszigeten, talán az emírségekbe, valamelyik kis államba, onnan Szaudiakon át, Izraelen át, és majd Hajfa kikötőjéből, és majd onnan tovább. Na de a gázai háború miatt ez lehetetlen. Nincs ma olyan arab ország, amely nyíltan összefoghatna Izraellel. És ahogy Izraelnek zajlik a hétfrontos háborúja, meg közzéteszik a térképet, hogy Isten nekünk ígérte a Nílustól az Eufráteszig a területet, és ezt Benjamin Netanyahu bemutatja térképen, és az amerikai Izraelbe rendelt nagykövet meg azt mondja, hogy hát tulajdonképpen ezzel minden rendben van, akkor maga szerint a szaudiak, az irakiak, a jordánok, az egyiptomiak mit fognak ezt szólni. Tehát nagyon-nagyon bonyolult a helyzet, de ebben a pillanatban nem nagyon lehet másfele kiszállítani az öbölből, ha csak nem Irakon keresztül. Van azért egy-két vezeték, de azok hol le vannak állítva, hol nem, azt hiszem most talán akkor nyilván nem, de akkor megint Törökországon át is kell, hogy menjen, de az megint problémás lehet, ugye országok közötti kapcsolat. Tehát az az igazság, hogy ez a hormuzi szoros lezárása, ez Iránnak is egy hatalmas öngól, de valószínűleg beleilleszkedik abba a dologba, amit több amerikai szakértő is mond, hogy az irániak most, legalábbis a politikai elit, mert a nép az csak szeretne élni és túlélni, arra játszanak, hogy ugye tavaly láttuk azt, hogy hiába lövünk vissza, hiába Izrael, hiába tűzszünet, ez minket nem ment meg. Tehát olyan helyzetet kell teremteni, amiben az Egyesült Államok mondja azt, hogy na most elég. És ezt amerikai szakértők is azt kérdezik, hogy mikor mondja Trump azt, hogy na most elég. Tehát úgy föl kell verni az egésznek az árát, amikor az Egyesült Államok elnöke már nem tudja ennek az árát vállalni, nem a kockázatát, az árát. És akkor erre föl jönnek a támadások, erre föl jöhet a hormuzi szoros lezárása, nem tudom, hogy igaz vagy nem, de olvastam olyat is, hogy legmodernebb technológia, tehát van, akit átengednek, van, akit nem engednek, fogalmam nincs, nem is értek hozzá, de valószínűleg ez is beleilleszkedik abba, mint ahogy a katonai bázisok támadása, igazából nem Katar területét támadják, nem az emirátusok területét, erre ön mondhatná, hogy na jó, de szállodákat is ért találat, meg repülőteret is. Igen, de most gondoljon bele, azok a szállodák állítólag olyan szállodák voltak, megint nem tudom megígérni és ellenőrizni, ahol például amerikai katonai delegációt is elszállásolnak. Ez az egyik. A repterek meg, gondoljunk bele, hogy az, hogy most már 3-4 napja le van zárva minden reptér, és nem működnek a légi folyosók, ugye, gyakorlatilag üres a légtér, és hát például az emírségek arra van berendezkedve, hogy mindenki ott száll át, illetve Katarban, aki megy tovább kelet felé. Na most ezek nem működnek. Most ez óriási veszteség, anyagi veszteség, és ez is plusz ebbe az irányba megy, mondják amerikai elemzők is, hogy olyan magasra vinni föl a költséget az Egyesült Államoknak, amikor Trump már nem tudja azt mondani, hogy de ennek a költségét vállalom. És bennem még mindig motoszkál a gondolat, hogy és mi történik akkor, ha mondjuk Kína mozdul egy kicsit most, vagy valahol máshol a világban történik valami mozdulás. Mert ez nem egy egynapos történet. Én szerintem Donald Trump azt hitte, hogy olyan lesz, mint a Maduro elrablása, de egyrészt Irán egészen más szerkezetű ország, másként van fölépítve. Ajatollah nem mindenki, nagyon sokan meggyászolják. Érdekes módon Pakisztánban vannak hatalmas síita tüntetések, illetve a szunniták is, tehát onnan
ismerősöm írja, hogy szunnita barátai is gyászolják az ajatollahot. Ugye ő egy vallási személy is volt, nem csak politikai, ezt elfelejtjük mindig. Ő neki nagyon, ugyanez volt tavaly, vagy tavaly előtt, amikor a libanoni Hezbollah vezetőjét, aki katonai vezető, de vallási vezető volt. És a libanoni szunniták is gyászolták. Tehát síta, igen, de akkor is. Szóval ezek rettenetesen nehéz kérdések, és hát nem látom, hogy igazából mi lesz a megoldás. De az, hogy ez nem egy kétnapos, de akár nem is csak egy 4 hetes háború, és minél több civil áldozat esik Iránban, annál kevésbé állhat elő bárki azzal, hogy na leülök, és akkor tárgyaljunk. Ugye nyilvánvalóan azon államok, amelyeken amerikai bázis van, azok valamilyen módon szövetségesei az Egyesült Államoknak. Ugyanakkor az elmúlt években az tendencia volt, hogy például a szaudi-iráni kapcsolatok elkezdtek javulni. Annak ellenére, hogy ugye az elmúlt 2-3 évtizedben a szunnita-síta ellentétről szóltak a hírek és a híresztelések, hogy ez mekkora akadályokat gördít az esetleges együttműködések elé, és mégis elindult kínai közvetítéssel, és egyébként is egyfajta közeledés, hogy ez a közvélemény, hogyha egyre több civil áldozat van, ahogy ön is említette, és egyre inkább népszerűtlenné válik ez az amerikai beavatkozás, akár az egész arab világon, muszlim világon belül, akkor ez a közeledés akár fel is gyorsulhat ennek hatására, vagy most ezek az ellentámadások, amiket amerikai légibázisok vagy bázisok ellen hajtanak végre, az aláshatja ezt az elindult folyamatot esetleg? Ez megint szerintem minden egy embertől függ, attól, hogy Donald Trump mikor mondja azt, hogy elég. Nyilvánvalóan, amikor a szomszédos országok, vagy akár távolabbi országok területén, hiába amerikai bázis, vagy most már ugye akár egy brit bázis is lehet, ezt találat éri, az mégiscsak annak az országnak a szuverenitása. De ezek az országok egy éve lobbiznak Donald Trumpnál azért, hogy ne támadja meg Iránt. Ők ki akarnak maradni ebből, és ezt azzal is kifejezésre juttatták, hogy egyenként és külön-külön mindenki nyilvánosan bejelentette, megmondta az irániaknak, hogy mi nem fogjuk engedni, hogy a területünkön levő katonai bázisokról, amerikai bázisokról Iránt támadják. Hát most ott tartunk, hogy azt látjuk, hogy ez az ígéret nem volt számukra elegendő védelem. Nagyon sok fog függni attól, hogy az iráni válaszcsapásokban, ottani helyi lakosságban mekkora veszteségek születnek, mert hogy nyilvánvalóan arra minden államnak reagálnia kell. Nincs olyan állam, ami megteheti, hogy nem reagál, hogyha a saját lakosságából esnek áldozatok. Ugyanakkor ez a közeledés, ugye ahogy Izrael sorozatosan gyengítette ezt a bizonyos ellenállás frontját, ugye 2023-ban történt a szaudi-iráni kiegyezés, amelynek az utolsó 6. fordulója történt Pekingbe, úgyhogy Peking elvitte a dicsőséget, de igazából az omániak és irakiak, tehát az előző tárgyalási fordulók vagy Ománban, vagy Irakban, Bagdadban voltak. Na most én már akkor is azt gondoltam, hogy a vallásháborúk kora lejárt. Tehát az iszlám állam megint egy kivétel volt ebből a szempontból, de igazából Szaudi és Irán nem vallási okokból háborúztak egymással. A vallási különbözőség az egy nagyon jó ideológiai elem volt, táborképző, ki van velem, mindenki velem, illetve ellenség kijelölő szerepe volt, illetve abban lehetett felhasználni. Ugye jó lehetett kampányokat szervezni erre, szlógeneket, zászlókat, hősöket, stb. De igazából a két ország között nem a vallás miatt volt a különbség, és ez abban is látszott, hogy amikor jött az enyhülés, akkor újra elkezdett iráni képviselő lenni a mekkai hadzs körül, Mekkába kitelepítve a vonatkozó iroda, mert ugye a síták számára is a zarándoklat, ez a mekkai nagy zarándoklat, és akkor újra elkezdtek irániakat beengedni, zarándokolni, és így tovább. Tehát ez az, amit soft powernek nevezünk, és kevéssé figyelünk rá, de ez azért nagyon fontos. Na most, tehát kezdődött a szaudi-iráni megállapodással, de ha azóta nézzünk körbe
azt látjuk, hogy Irán az ellenállás tengelye, ahogy lazul, bomlik, gyengül, nota bene minden egyes szereplő a helyén van. Azért, hogy meglettek gyengítve katonailag, azért politikailag, és főleg a közvéleményben ott vannak, mint a magyar történelemben a szegény legények, ugye Rózsa Sándor és a csapata. Tehát ezek ott Hát vannak elég csak a attól. Hamászra gondolnunk, és Így ugye van, elég a Hamászra is gondolnunk. Irán viszont elindult egy másik irányba is, nyilván ezt megpróbálva, amennyire lehet a kapcsolatokat tartani, nem mindig lehet, ugye? De elindult egy másik irányba is, én ezt úgy nevezem, hogy szomszédságpolitika, és ezt megkérdeztem iráni kollégáktól, ugye, amikor békeidőben még lehetett velük találkozni, mondjuk egy fél éve vagy egy éve, és mondták, hogy tulajdonképpen igazam van, mert azt látjuk, hogy Irán sorba állapodott, megegyezett, meg a szaudik voltak az elsők, de Azerbajdzsánnal, hát honnan jött hazafelé az az elnök, aki lezuhant a helikopterrel? Az Ebrahim azeri Raisi. elnökkel éppen valami gátat, vagy mit tudom én, vagy víztározót nyitottak meg közösen. Azerbajdzsánnal, amivel nagyon feszültek szoktak lenni a viszonyok. Izrael miatt, ha jól sejtem. Izrael miatt Többek között, is, igen. de szerintem az inkább a következmény a feszült kapcsolatokból. De hát ugye hol kezdődött az Irán, az zoroasztrianizmus? Hát Bakuba, illetve hát Azerbajdzsánban, ugye az ország Égő nevében templom. is. Az égő tűz, Égő tűz, igen, bocsánat, égő igen. tűz. Menjen el egyszer, van víz, erre lehet menni. Égő tűz a hegyoldalban, és tényleg ég. Tényleg ég. És ugye az ország nevében is benne van a tűz szó, tehát, hogy Azerbajdzsán. Afganisztán a tálibokkal is valamiféle megállapodásra jutottak. Pakisztánnal ott történt valami kis összelövés, de nagyon gyorsan tisztázták, hogy na ez véletlen volt. És még az emirátusokkal is, ugye az emirátusok volt az utolsó, amely kvázi kiegyezett Iránnal. Na most én nem vagyok benne biztos, hogy Irán feltétlenül veszélyeztetni akarná ezeket a kapcsolatait, de az öbölbeli arab országok meg azért mentek ebbe bele, mert pontosan tudják, és voltak erre esetek is, hogy az Egyesült Államok nem jön ide minket megvédeni. És erre 2019-ben, amikor Szaudiban egy olajfinomítót, meg egy olajkutat ért dróntámadás, és mindenki azt mondta, hogy az irániak, nem állítom, hogy nem volt közük hozzá, de a drónok délnyugatról repültek, Irán meg keletre van Szaúd-Arábiához képest. Hát nyilván a húszik felől jöhettek. Gondolom én, de nem tudom. Szegény húszik, nehogy azt mondják, hogy rájuk fogtam. Lehet, hogy ők voltak, lehet, hogy nem. Na mindegy, és akkor hiába várták, hogy jöjjön Donald Trump segíteni. Trump meg is írta a tweeten, ez akkor egy híres dolog volt, hogy hát fél órával azelőtt, hogy megindult volna a támadás, lefújtam. A következő héten az emirátusok delegációja Teheránban tárgyalt. Tehát, hogy itt azért nagyon-nagyon sok... Én azt gondolom, hogy nem tudom, persze, nem látom az irániak gondolkodását, nem látom, hogy most nyilván ez a háromfős tanács fogja kitalálni, de hát ők sem katonai szakemberek, tehát nem tudom, még nyilván az elnöknek van a legtöbb köze ahhoz, hogy az ország életét hogyan kell irányítani. De én nem látom azt, hogy Iránnak érdeke lenne, hogy teljes kenyértörésre vigye a sort mindezekkel a szomszédaival így egyszerre. Még egy utolsó kérdést szeretnék feltenni, hogy Irán azért a regionális szinten középhatalmi szerepet töltött be az elmúlt évtizedben, 2 évtizedben most már, ugyanakkor azért ezek nyilvánvalóan hagyni fognak valamilyen szintű nyomot rajta, aminek hatására esetleg elképzelhető a meggyengülés is, és azért itt Törökország és Izrael között látszik egy versengés, főleg azután, hogy ugye Oroszország is kivonult a térség egy jó részéről az orosz-ukrán háború következtében, hogy ezeket a babérokat lehet, hogy szeretnék ők maguk learatni, vagy átvenni ezt a regionális középhatalmi szerepet. Ez most hogy néz ki, hiszen ugye Erdogan kifejezetten elítélte a támadást, nemzetközi jog Igen. ellenesnek találta, és ugye most az ajatollah halála után pedig részvétét is fejezte ki. Igen, hát ez Szíriában a rendszerváltás, ugye 24 decemberében egy hét alatt elsöprik az Assad rendszer,
Azóta, azóta megy a gyűrkőzés, és azóta látszik, hogy Szíria egyre inkább egy török-izraeli összefeszülésnek a helyszínévé válik, és még az is lehet, hogy fogunk róla podcastolni, mert hogy nagyon benne van az eszkaláció veszélye. De már korábban is, ugye én azt szoktam mondani, hogy Törökország és Irán, illetve a korabeli Perzsia, nagyjából amikor mi is 150 évig harcoltunk a törökök ellen, ők is akkor harcoltak, és az 1639-es Kaszre-Sirini békében ők megállapodtak. Ugye a pontos határvonal kijelölés az kb. 200 évvel később történt, de nagyjából így, hogy és attól a hegytől addig a dombig, meg a folyóig, meg stb. És az látszik, hogy azóta bármekkora ellentétek vannak a két ország között, hiába ment át Törökország is, meg Irán is sokféle politikai változáson, az az egy, hogy egymással nem veszünk össze. És ez nagyon-nagyon fontos. És akkor is én magam is voltam olyan konferencián, ahol bevonult az iráni külügyminiszter, meg a szíriai, vagy a török külügyminiszter kart-karba öltve Szíria ügyében, hogy szeretjük egymást, jaj, puszi. Az egyik elmondta, hogy fekete, a másik elmondta, hogy fehér, mind a kettő rácsapott az asztalra, hogy ehhez ragaszkodunk, majd kart-karba ölve kivonultak. Tehát, hogy a legkülönbözőbb ellentétek szerint is. Na most a másik, hogy izraeli oldalról most már nem az első politikus szólal meg, és nem is csak kormánypolitikus, hanem éppen ma reggel vagy tegnap este, ugye most egyfolytában a híreket nézem, Naftali Bennett, ugye volt izraeli miniszterelnök, nyilatkozta azt, hogy Törökország az új fenyegetés, és már nem Irán a fenyegetés Izraelre nézve, hanem Törökország, és akkor úgy elgondolkozik az ember, hogy ennek mi lehet még a kifutása, mert hogy egyre több izraeli politikai körökből egyre több ilyen megjegyzést hallunk, igen ám, de van egy probléma. Törökország NATO tagállam. Szóval ezt azért én nem látom át egészen, hogy mi lehet ennek a következménye, és hogyan hat, de azt én biztosnak tartom, Irán az ókor óta, sőt az ókornak az ókorabbi része óta a térségben középhatalom, néha meghódítják, néha lenyomják, de újra meg újra visszatér, és van még egy rettenetesen fontos tulajdonsága Iránnak, ami miatt nem lehet semmibe venni, ez pedig az, hogy hol fekszik. Tehát a közlekedési útvonalak, ugye ma minden arról szól, hogy Belt and Road és connectivity, összekapcsoltság, stb. Irán mind a szárazföldi, mind a tengeri útvonalakon rajta van, és nem nagyon lehet kikerülni. Ha kikerülik, sokkal nagyobbat kell kerülni, de hát ott vannak ilyen 3-4-5 ezer méter, 4 ezer méteres hegyek, hegyláncok, szóval azért nem úgy van, hogy arra megyek, mint a Nagyalföldön, hogy merre építsem. Ott se úgy van, de itt még kevésbé úgy van. Úgyhogy a középhatalmi szerep szerintem maradni fog, a török-izraeli kapcsolatra nagyon figyelni kell, és egyetlen törökországi célpontot nem ért támadás, pedig ott is vannak amerikai bázisok, sőt, az amerikaiak taktikai nukleáris fegyvereket is állomásoztatnak Törökország területén. Mondjuk kivárnám, mert most annyi minden változik, tehát kivárjuk, hogy mi történik, de azt mondom, hogy ennek is van némi jelzésértéke, hogy Törökországot eddig nem érte támadás. Szeretném megköszönni Nagyné Rózsa Erzsébetnek, a Nemzeti Közszolgálati Egyetem tanárának és a Világgazdasági Intézet munkatársának, hogy eljött. Én is köszönöm szépen a meghívást.